A nevem ismert. Én vagyok az Úr, az Isten. Kezdet és vég nélkül való. A legtökéletesebb entitás vagyok, voltam és leszek mindig. Galaxisokat teremtettem. Csillagokat és bolygókat. Kóborvilágokat, melyek az égen járják örök vándorútjukat. Az éjszakának holdat, a nappalnak napot adtam, hogy mindig legyen világosság. A földet benépesítettem fával és fűvel, vadakkal, barmokkal, kicsikkel és nagyokkal, hogy sokasodjanak tetszésem szerint. Mindezt a semmiből teremtettem, hogy szolgálja az embert. Fiamat az édeni kertben kertészé teszem, hogy békében éljen és szaporodjék. Volt egyszer egy király! Yeah, yeah, yeah! Oh. Aki számadást akar tartani szolgáival! Oh. Oh, oh, oh. Oh. És amikor hozzá kezdett, vittek elé egy szolgát! Aki tíz! Aki tíz! Aki tíz! Aki tíz! Aki tízezer talentummal volt adósa! Hey, ha! Mondom! Tízezer talentummal! Tízezer! Tízezer! Világos! Aszta! És mivel nem volt miből fizetnie, megparancsolta az Úr, hogy adják el őt és a feleségét! Gyermekeit! Anya! És mindenét, amie van! És abból egyenlítsék ki a tartozását! A szolga erre levonult előtte, és így esengett. Légkürelemmel hozzám esengett. És én migri mindent megfizetek, neked termetetek, neketek, neked. Az Úr pedig őt megszánta, elbocsájtotta, és elengedte neki adóságát. Hűha, micsoda Úr! Hűha, micsoda Úr! Látta távolról Ábrahámot és a kebelén Lázár. Ó, atyám Ábrahám, kérlek, könyörülj rajtam, és küld el Lázárt, hogy merítse ujjahegyét vízbe, és hűsítse nyelvem, mert igen gyökröldöm ebben a lángban. Jusson eszedbe, hogy te megkaptad javaidat az életben. Éppen úgy, hogy Lázár a rosszat. Ő most itt vigasztalódik a kebelemen. Te pedig gyötrődsz. Azon kívül még közöttünk és közöttetek nagy szakadék van, hogy akik innen át akarnak menni hozzátok, ne mehessenek se onnan ide át, ne jöhessen se. Akkor atyám, Ábrahám, küld előd apám házába, mert van öt testvérem. Beszéljen lelkükre, nehogy ők is ide kerüljenek a gyötrelem helyére. Van Mózesük és vannak profétáik, hallgassanak azokra. Nem úgy, atyám, Ábrahám. De ha halottat küldesz közéjük, akkor biztosan megtérnek. Köszi. Ha Mózesre és a profétákra nem hallgattak, akkor azt sem győzi meg őket, ha a halottaik közül föltámad valaki! Új világ jött.
tanítóknak sem, mert egy a ti tanítótok, a Krisztus! Sarlatán! Szélíts az bárkit, elhagyod őket, nem egy súlyos óceán. Éveket gyűjtesz, mérgeted őket, lelkük már tiéd, pokol tűzben ég. Pokol, pokol, mi vár, farizeus jogász szavait, ámítás! Tanál téged is várnak a mennybe, a pokoli bűnöd a mélybe ránt. Híveid ott állának a fénybe, egy ország helyett. Suhannak veled, kígyó még meddig mas, a pogoli kínjötör százszor haz. Küldhetem én neked szórok a szentet, jeleket, könyveket, bölcseket, rendet, mi neked meddő harc. Kép mutatok! Pogol, pogol, mi vár, farizeus, jogász, mit akarsz? Sarlatán! Ó, mit a gyilkos őseit tették, így viszed végig, te kocs, te galád. Már időt, hogy rajtuk nevessél, időd most lejár, kemény bosszú vár. Kígyó még meddig mars, fuguli kígyötör százszor haz. Küldhetem hírnököt, szórokot, szentet, jeleket, könyveket, bölcseket, rendet, mi nekem meddő harc. Rakcsősz, vegyétek és egyétek, ez az én testem, mely ti érettetek megtöretik. Valahányszor ezt cselekszitek, az én emlékezetemre tegyétek. Él az Úr,